Nagy viták zajlanak Brüsszelben Ukrajna Európai Uniós tagságáról. Az amerikai választásokkal eldőlt, hogy Ukrajna nem lesz a NATO tagja. Hogy mi lesz Ukrajna sorsa, illetve annak a területnek a sorsa, ami megmarad belőle, Magyarország biztonsága szempontjából fontos. Ezt a kérdést majd a tűzszüneti és béketárgyalások fogják rendezni. Álláspontom szerint a békeszerződésnek Magyarország és a NATO tagállamok biztonságát kell garantálnia, és ennek megfelelően kell szabályozni az újra ütköző zónává váló Ukrajna státuszát is. Úgy tűnik, ezt nem csak, és talán elsősorban nem is az európaiak fogják eldönteni. Ukrajna Európai Uniós tagsága azonban kizárólagosan európai kérdés. A kormány biztosítja a tisztelt házat, hogy a magyarok döntése nélkül Ukrajna nem lehet az Európai Unió tagja. Annyit mondhatok, hogy ma a tagságnak semmilyen feltétele sem adott, ma ez tönkretenné a magyar gazdákat, sőt a teljes nemzetgazdaságot is.